Szerdán Solton játszották a Bács megyei labdarúgókupa döntőjét, melyet a bajai Elese és a Tisza-Kécskei Duna aszfalt vívott meg. A találkozó kécskei rohamokkal kezdődött, és az első nagyobb helyzet Alex előtt adódott, ám Kálmán bravúrral védett lábbal. A másik oldalon Néblő szabadrugását jegyezhettük fel, majd a 15. percben Káli Tibor hiába talált a hálóba, a játékvezető partjelzője beintésére Les miatt érvénytelenítette a gólt. Egy perc múlva azonban már nem volt mese. Káli Tibor remek labdát adott Nagy Viktornak, aki, ahogy átvette, helyzetbe került, és 13 méterről kilőtte a kapu bal oldalát. A vezetés megszerzése ellenére továbbra is támadásban maradt a Duna aszfalt, és a 23. percben Alex harcolt ki 11-est. A büntető elvégzését Káli Tibor vállalta magára, kinek lövését Kálmán kis hián védte. Ezután Alex fejelhetett volna gólt közelről, az ellentámadásnál pedig Néblő bombáját védte Németh Viktor. A 37. percben aztán minden eldőlt. Egy hibát követően Nagy Richárd iramodott meg a bal oldalon, és pontos beadását követően Háda Zoltán értékesítette az ittszert, szünetre így 3-0-ás TVS-e előnnyel vonulhattak a gárdák. A második félidő már jóval kevesebb eseményt tartogatott a számunkra. Igaz, a 60. percben Olá Márté jobboldali beadására Káli Tibor érkezett jól, önmaga második, csapata negyedik gólját megszerezve. Láthattunk még egy dörgedelmes kapufát a csereként beállt Szabó Lászlótól, no meg egy kis kakaskodást is, az eredmény azonban már nem változott. A Tiszakécske 4-0-ra győzött, és ezzel magabiztosan hódította el a Bács megyei kupát. Öröm az örömben, hogy az átszervezéseknek köszönhetően ezzel egyik csapat sem jutott a szokásoknak megfelelően az országos főtáblára, viszont 3, illetve 200.000 forinttal lettek a klubok gazdagabbak. Először szeretném megköszönni a vendéglátóknak ezt a kitűnően előkészített pályát, illetve ezt a gyönyörű létesítmény teremtette lehetőségeket. Én azt gondolom, hogy jó kezdtük a mérkőzést, tehát megvoltak a helyzeteink, lehetőségeink. Egy kicsit türelmetlenek voltunk, egy kicsit kapkodó volt a játékunk, de azért 3 gólos erőn össze tudtunk tenni az első félidőben, és azért ez nagyban meghatározta a 90 perc végkimenetelét is. Tehát a második félidőről annyit, hogy itt a fejekben az benne van, hogy 3 elég komoly mérkőzés vár még ránk, illetve próbáltunk az összeállításnál is egy kicsit sakkozni, ezzel elosztani a terheket a játékosok között. Ez a második félidei produkció már vékonyabb volt, kevesebb volt az ötlet, kevesebb volt a futás, kevesebb volt a lehetőség, de én azt gondolom, hogy ma megérdemelten szereztük meg a kupa győzelmet. Talán ez egy jó ómen, illetve egy jó hangulatot teremt még a hátra lévő mérkőzésekre is, tehát a sikerélmény egyértelműen össze tudja még jobban kovácsolni az együttest, ami amúgy is egy elég egységes kis csapat. Egy jó meccset terveztem, hogy játszunk, sajnos azért a hiányzók most nagyon rányomták a bélyegét, bár én bízom mindig azokba, akiket pályára küldök, de azért ez a mai nap, ez a nyomás az erős volt ahhoz, hogy ezt túléljük. Gratulálok a Tiszakécskének, a mai napon mindenféleképpen jobbak voltak, bár azt nem szabad elfejteni, hogy változatlanul éltetjük az ellenfelet, hiszen az első két gólunk alapvető eladott labdából lett, és ezt az nehéz elfogadni. A PLS-ének még 2 bajnoki mérkőzése van hátra, hiszen az utolsó előtti fordulóban szabadnapos a kék-sárga alakulat, mely szinte biztosan az 5. helyen végez a pontvadászatban, így Evanics Zoltánt egy rövid szezon értékelésre is felkértük. Ugye nagyon mélyről indultunk, mert nyáron kellett csapatot csinálnunk, annak ellenére, hogy a alapemberek szerencsére maradtak. Őszünk az nem volt olyan veretes, tavasszal viszont, illetve az őszi idény közepétől egészen a tavaszi idény végéig veretlenül tudtuk hozni a meccseket, sok gólt rúgtunk, sok szép meccset játszottunk. Igaz, hogy a védekezésünkben nagyon sok hiba volt, ezért amikor kikaptunk, akkor általában ilyen 3-4 gólt volt a kapunkban. A tiszakécskeiek számára azonban 3 nagyon fontos mérkőzés következik még. Nyilaselek tanítványai abban az esetben ünnepelhetnek biztosan bajnoki címet, ha a Kiskunhalas, a KHTK és a Kalocsa elleni meccset is megnyerik, ami azonban nem ígérkezik sétagalopnak. Én örülök annak, hogy jó meccseket játszunk, illetve éles mérkőzéseket, hiszen az visz előrébb minket, illetve abban lehet fejlődni. A saját kezünkben van a sorsunk, hiszen mondhatnám azt, hogy elég kevés külső segítséget kaptunk, de természetesen egy csapatnak nem erre kell alapozni. Van egy komoly Kiskunhalas mérkőzésünk, ugye, illetve fogadjuk otthon a Félegyházát, és megyünk Kalocsára. Való igaz, hogy nehezebb sorsolásnak mondható.
de én azt gondolom, hogy ha a játékunk folyamatos lesz, illetve meg lesznek ezek az ötletek, gyorsaságok, tempók, dinamikák, dominanciák, akkor mind a három mérkőzést meg tudjuk nyerni. A díjakat Losonci László, az MLS Bács-Kiskun megyei igazgatóságának elnöke, és Beer György, a Mazsihisz képviselője adta át a csapatoknak. Bár a bajaiak az érmek átvételekor még kissé szomorúnak tűntek, az öltözőben már így ünnepelték a megszerzett ezüstöt. 2-3!